Köszöntöm Önöket, Szabó Attila vagyok, a Pesti Vigadó turisztikai szervezője. A következő hetekben várjuk Önöket egy-egy történettel, érdekességgel a Pesti Vigadó régmúltjából. Először is helyezzük el a térképen az épületet. A Duna partjához igen közel, Budapest szívében vagyunk, mely most ünnepelte születésének 147. évfordulóját. A Pesti Vigadó épülete korábban is itt a város központi helyén állt, így válhatott 1873 őszén az egységes város szülőhelyévé. Hogyan kapcsolódik mindez a Pesti Vigadóhoz? Kérem, tartsanak velünk, és hamarosan megtudják. Utazzunk vissza az időben egészen a történet kezdetéig. Pest és Buda egyesítését már Széchenyi István vetette fel az 1830-as években. Ő javasolta a Budapest nevet is. Szemere Bertalan miniszterelnökként már 1849. június 24-én rendeletet adott ki a városok egyesítéséről, ám a szabadságharc bukását követő osztrák elnyomás egy időre megakasztotta a fejlődést. Azonban az 1867-es kiegyezés követően növekedés kezdődött. Ekkoriban a Vigadó már a kultúra pesti központja volt. A vezetők 1872. decemberében fogadták el Pest, Buda és Óbuda egyesítését, majd a mai Budapest 1873 őszén jött létre. Ebben az időben épültek a város leghíresebb épületei, és ekkor nőtte ki magát világvárossá is. A kisteremben tartotta az Egyesített Főváros Törvényhatósági Bizottsága első alakuló közgyűlését 1873. október 25-én, ahol Ráth Károlyt választották meg Budapest első polgármesterévé. Itt írták alá a dokumentumokat, de a főváros közgyűlése határozatban csak 1873. november 30-án mondta ki. Idézem: a főváros tényleges egyesítésének napjául 1873. november 17-ét kell tekinteni, mert e napon a pesti, budai és óbudai hatóságok működésük megszűnvén a fővárosi tanács nem csak megalakul, hanem az ügyek vitelét ténylegesen átvette és rendszeres működését meg is kezdte. Az egyesítés alkalmával rendezett ünnepélyen Liszt Ferenc Krisztus oratóriumát adták elő a Nemzeti Színház művészének tolmácsolásában. Budapest születésének 50. évfordulóján a díszteremben mutatta be a Palestrina kórus Dohány Ernő vezényletével Kodály Zoltán erre az alkalomra írt Psalmus Hungaricusát. További érdekesség, hogy ugyanekkor alakult meg a Székesfővárosi Zenekar, mely ebben a teremben mutatta be Bartók Béla hegedű versenyét. Búcsúzóul hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Mi történt a Vigadóban 1873-ban? A. Pest, Buda, Óbuda egyesítése. B. Ferenc József koronázási bankettje, esetleg C. Millenniumi ünnepségek. Küldjék el a helyes megfejtés betűjelét a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes megfejtők között éves kiáltásbérletet sorsolunk ki. Kedves nézőink, köszönjük, hogy velünk tartottak, újabb érdekességekkel várjuk Önöket a következő adásunkban is. Viszontlátásra!